sokat nem akarok beszélni, ugye az időjárásról tekintettel inkább a sátorba, a büfébe töltsük el a mai napot. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, aki a mai napon megjelenik itt Tarhos községben ezen a falunapon, és a falunapon belül a második klánok háborúján, ezen a vetélkedő sorozaton. Egy-két dolgot szeretnék mondani a mai nappal kapcsolatban. Egy nagyon fontos eseményünk lesz, illetve kettő. Alá fogjuk írni Vasláb-Marosfő településsel a testvér települési szerződésünket, ami még nem volt a községünkben, illetve egy örömhírem van, hogy Tarhos szülöttje, gróf Enkeny László és Ilona asszony nem soká körünkbe fog érkezni, két argentin barátjával, akik meg fogják tekinteni a régi családi otthonukat, illetve az új látványterveket. Ehhez biztosítunk majd egy lovashintót, és akkor a Gemma cég tulajdonosai fogják másfél óránként bevinni az érdeklődőket, hogy hogy fog ez az új zenei pavilon kastélypark felépülni. Én mindenkinek, és köszöntöm elnézést a környékünkből ideérkezett Murony, Kamut, Bélmegyeri polgármester urakat, doboziakat, mindenkit, aki eljött és elfogadta a meghívást. A VIP sátorban mindenkivel meg lehet ismerkedni, illetve majd a polgármester urakkal, ha egy kicsit mi is felszabadultabbak leszünk, körbe megyünk a főzőcsapatoknál, hát találunk egy kis kupica pálinkát. És hát még egyszer azt mondom, mindenki érezze jó magát, szerény keretek között, de úgy próbáltuk összeállítani ezt a mai napot, hogy mindenki megtalálja a hozzá neki megszokott szórakozást, tehát lesz a gyerekeknek, felnőtteknek nóta, dalolás, tűzijáték, illetve hajnalig mulatós. Köszönöm szépen, és mindenkinek kívánok szép napot, legyen ez a nap a barátságé, az összetartásé és az együttérzésé. Köszönöm a meghallgatásotokat. És átadnám a szót Zalai Mihály úrnak, a megyei közgyűlés elnökének, hogy egy pár szóval is köszöntsük benneteket. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket. Nagyon nagy megtiszteltetés, hogy ma itt lehetek. És átnézve a programot, és most széttekintve ezen a területen, ahol úgy látom, hogy nagyon profi módon felkészültek ennek a falunapnak a lebonyolítására. Úgy látom, hogy egy nagyon sikeres és egy nagyon jó hangulatú napnak és egy nagyon meleg napnak nézzünk elébe. A mai napon Marosfő településsel Tarhos aláírja a testvértelepülési kapcsolatot. Én nagyon nagy szeretettel köszöntöm Marosfő küldöttségét. Az a tapasztalatom, hogy azok a testvértelepülési kapcsolatok lesznek sikeresek és hosszú távúak, ahol a hivatalos aláírások után, amikor a politikusok a kézjegyüket ráteszük egy hivatalos szerződésre, kiépülnek, megerősödnek azok a személyes kapcsolatok, amelyek igazából erőssé teszik egy-egy testvértelepülés vagy testvértelepülések közötti kapcsolatot és barátságot. Én kívánom, hogy a falu lakóinak nagy része alakítson ki ilyen kapcsolatot, sikerüljön egyesületek és egyesületek, magánszemélyek és magánszemélyek között sok-sok barátságnak születni, és ez a falunap is lehetőséget ad arra, hogy ez az ismerkedés és barátkozás mélyüljön a későbbiekben. Jó napot kívánok! Tisztelt elnök úr, tisztelt polgármester úr, kedves vendégek, kedves versenyzők! Egy Magyar Nemzeti Hungarikus Értékek Szövetségének alelnöke és szakmai társelnöke más nem is mondhat azt, csak először, hogy gratulál. Tehát gratulál azoknak a főzőcsapatoknak, akik most itt részt vesznek, mert már a megjelenésben, tehát azokat az értékeket elővették, azokat a szőteseket, azokat az edényeket, amivel majd a főzés során a kész ételeket, az elkészített ételeket ki fogják tálani. Én azt hiszem, tehát egy érték erről szól, hogy hogyan is tudjuk ezeket tehát megőrizni. Egy falunap, egy rendezvény keretében a fiatalöltött kincseket, amikor elhozzuk, akkor nem csak a magunk örömére, hanem a kilátogató ideérkező kedves vendégek örömére is készítjük ezeket az ételeket el. A kondér
Furika István vagyok, Vasláb község alpolgármestere, Hargita megyéből érkeztünk ide Romániából. Az érkezésünk az úgy történt, hogy Kürti polgármester úr régi barátunk, ismerjük vagy 15 éve, és nagyon ragaszkodott, hogy egy testvérfalu kapcsolatot kialakítsunk a két község között. Szívesen elfogadtuk, mert nincs nekünk még testvérfalunk erről a részről, és örömmel jöttünk ide. A testületünk beleegyezett és támogatta ezt az ötletet, és reméljük, hogy a szerződés aláírása után az egész dolgot tudjuk folytatni oda-vissza látogatással. Mi egy turisztikai helység vagyunk, Marosfő, vendéglátással foglalkozunk, szép tájakkal rendelkezünk, és szívesen várunk bármilyen vendéget, de inkább fiatalokat, akik szeretik a természetet, szeretnek a hegyre mászni, kirándulni, gyógynövénygyűjtésre, mindenre alkalmas hely. Kis nyugodt település a Marosfő. Tisztelettel köszöntök mindenkit a mai napon, akik megjelentek a Tarros községen, mai falunapunkon. Ennek a rendezvénynek több fő célja van. A legfontosabb az összetartása, összefogás, az ismerkedés, a barátkozás. Ez egy háromfordulós klánok háborúja, aminek a második fordulója van, ahol egy főzőverseny szerepel. Itt 15-6 csapat versenyez, itt most jelen pillanatban a sertés és vadételeket készítünk, illetve a fénypontja a napnak a Vasláb-Marosfő településsel megkötendő testvértelepülési szerződés, mert ilyen még nem volt a községünkben, illetve még egy nagyon fontos dolog lesz a mai napon a szórakozás mellett. Körünkbe érkezett gróf Fenkely László és párja gróf Csáky Ilona, aki ismeri a tarrosi életet, az tudja, hogy gróf Fenkely László 4 éves koráig Tarros község lakosa volt, míg el nem költöztek, vagy el nem kellett nekik innen menni. Meg fogja tekinteni a régi otthonukat, a kastélyparkot, a zenepavilont, azon kívül még kedveskedünk a vendégeknek, gyerekeknek zenés műsorral, budapesti színházat, vígjátékot, tűzijátékkal zárjuk, illetve egy fénypontja az utcavál jellegű dolog. Aki esetleg teheti, most pont halljuk, megérkezett egy lovasfogat, 20 percenként a zenepavilonba, a grófi kastélyba látogatókat szállítanak be, körbe lehet nézni a faluba. Egy kicsit feldúlt állapotban vagyunk, mert most kezdtünk egy szennyvízberuházást, tehát nem olyan szép a környék, de a ligetbe megpróbáltunk olyan helyet teremteni, hogy mindenki jól érezze magát. Meghívtuk a megyei méltóságokat, politikusokat, jelenleg Zolai Mihály megyei közgyűlés elnöke, illetve Köves Mihály dobózpolgármestere, Fekete Ferenc polgármestere van közöttünk, illetve a helyileg adózó vállalkozókat is meghívtuk. A későbbi folyamán fog érkezni dr. Kovács József országgyűlési képviselő, aki a rendezvény fővédnöke. Ő 1 órára várjuk ide, és még bármit szívesen, aki jön, szeretettel fogadjuk, és itt van ugye, ahogy mondottam, a marosfői delegáció képviselőtestület 4 tagja alpolgármesterével, ahol aláírjuk a szerződést. Köszönöm szépen mindenkinek, jó szórakozást kívánok! Egy nagyon kevés meghívást kaptam, és kell gondolkozni, hogy én itt születtem, itt Tarhosban, 3 éves voltunk meg itt, és utána tovább mentünk. Csak azt a momentumot nagyon érzem, hogy jól vagyok, mert igazán én ide tartozok, és látom, hogy van egy jó polgármester, itt nagyon jól csinál mindent, és én gondolom, fontos valahogy ide a turisták hozni. Én látom a kastélyban is nagyon szépen csinálnak a dolgokat,
és örülök itt lenni, és megismerni a torhosi emberek, itt biztos mindenki valami volt a Wenkheimakkal. És én nagyon messze élek, Argentinában, mint nagyon messze van, és minden éve jövünk, mikor ott kezd a télen, jövünk ide a nyáron, és jó érzünk, és mikor itt kezd a hideg, visszamegyünk Argentinába. Nekem egész más nyelvet beszélünk Argentinában, csak spanyolul beszélünk. A német is nekem jól megy, és a magyar. Én valahogy megértem mindent, és nekem mondjuk nehéz beszélni, mert a magyar nyelv nagyon nehéz, és ezt mindenki tudja, nem? És jó, hát én gondolom, hogy most már látom, hogy nagyon sok dolgot csinálnak itt, és fogok próbálni minden többször ide jönni. És örülök, hogy igazán itt vagyok, a feleség is nagyon örül, hogy mi ide jövünk, és jó. Most momentum vagyunk Ókirjosban, ott élünk, és azt sem nagyon messze mondjunk, nem tudom, 30 kilométer, csak Argentina, amikor mondjunk 30 kilométer, kell 200 kilométert csinálni, mert nagyon messze van mindenem. És még egyszer köszönöm a polgármester, hogy meghívott, és örülök, hogy minden jól megy. Egy faluban mindig függ a polgármester, hogy működik, nem? És perfektul. Köszönöm szépen.